Nagyon szépek lesznek. Igen. Jaj, nagyon rendes tőled. Köszönjük szépen, hogy megörökítesz minket. Meg kell ugranom az egyik kutya helyére. De én vállalom. Most itt papírról elmondhatjátok mindannyian. Szövege? Tessék, Gabi, te jössz, szöveget akarjuk hallani. Samuel szeretnél kísérteni el magadról. Nagyon szép! Ó, egy kérdésem lenne. Nagyon kiirítottátok, mi az, hogy jól kijön, más kutyákkal jól kijön. Más kutyákkal jól kijön. De, haladjunk el vele együtt. Gyere, Lunára is. de ez lehet, hogy környezet. Tehát a Samu is például igazítottban menet van. És a bambusz például nem szeretni. Hát persze, csak annyi, hogy ugye a környezet meg az, hogy tehát nem a kenelben van, hanem egymásra. Ja, most nem sétáltatok, vagy most mi van? Ja! Gyerek, nézi! Jó, ő nagyobb a jó. Hogy olvastam. Igen. Igen. Szia, Őzi! Nagyon izgulnak, készülnek itt hátul. Ja, próba. Hát mindenki a szöveggel babrál. Nem jött be. Sárga 21. Szuper, köszönjük szépen. Ja, neked adom közöm. Következő húzás, egy darab eredeti indián. Piros 93. A piros 93-as voltunk szerencsések húzhatni. Na, ilyen tombol a húzásunk sem volt, még most fogom elkiabálni, hogy rögtön az első háromnak megvan a gazdia. Köszönjük szépen, ott csomag, van benne hála. Ja. Bocs. Piros 10, vagy piros 61-es. Piros 61-es, egy pillanatra emlékeztünk a klasszikus lottóhúzáson, miatt aztán állították a négy fiainak húzását. Köszönjük szépen! Nem az volt, ha 9.
Majdnem csinálj! Megírtad meg a papírjaimat. Zöld 85-ös keresi a Vendis. Nem mondok komolyan. Atya úristen. Na, várjál, protekciós ajándékot kérek. Az van. Az anyós. Családom, sarjai, zöld 52-es esetleg. Zöld 52, először, kevesedszer.